A Ráckevei Soroksári Dunán vagyunk, és Doktorics Andrással próbálunk meg ezen a gyönyörű vadvizen pontyokat fogni. András, konkrétan hol is vagyunk, azon kívül, hogy a vizen ringatózunk csónakban? Konkrétan Kiskunlachhádának a Dunaparti részén vagyunk. Ott is az Angyalisz-szigettel szembeni részen, tehát egy keskenyebb részen, ahol aránylag közel hozzánk a túlparton elterül egy nádas, és itt fogunk próbálni majd éjszaka stégről horgászni. Ha már szóba került az éjszaka, nappal egyáltalán nincs esély most ebben az időszakban halat fogni? Igazából itt nappal kisebb keszelyeket lehet fogni, és a 2-3 kg alatti pontyokat, azt is igen ritkán. Itt a jó horgászidő az éjszaka, este 7-8 órától hajnalig. Ilyenkor lehet fogni nagyobb testű pontyokat és ragadozó halakat. Hova tűnnek napközben vajon a halak? Tehát miért nem lehet termetesebb halat fogni napközben? Ezen mi is sokat gondolkodunk, biztos, hogy a nádasokba is visszahúzódnak. Pontosan, hogy hol lehetnek, ezt nem tudjuk, de mintha két külön halfaj lenne a nappal fogható, frissebben telepített ponty, és az itt megöregedett nagyobb, öregebb pontyok, teljesen más életmódot élnek. Nem is volt még rá példa, hogy 10 kg körül halat nappal fogjon valaki, ismereteim szerint. Hihetetlen, de talán lehet, hogy pont ezért is tudtak ilyen nagyra megnőni, mert óvatosak, illetve olyan időszakban táplálkoznak és járják a vizet, vagy azokat a részeket, amit horgásztok, amit egyébként napközben ugye elkerülnek nagy évben. Különösen óvatosak, sokszor heteket kell úgy kint tölteni a stégen, hogy egy kapás sincsen. Vannak szerencsésebb időszakok, amikor minden este kapást tudunk elérni, és van olyan, amikor ez megszűnik, és 1-2 hétig ülünk a vízpartján, vannak erre teóriák, de igazából nem nagyon tudtuk még ezeknek a halaknak a pontos életritmusát kifigyelni, megtanulni. Ugye nem titok, hogy most etetni készülünk, viszont nem túl nagy mennyiséggel. Én ugye szívem szerint egy vödörnyi kaját hoztam volna, de te lepiszentettél, hogy nincs szükség többre. Tulajdonképpen csak 1-1 kg etetőanyagot vagy magot kell beszórnunk. Valójában miért is ennyit csak? Igazából ezek a halak nem nagy létszámban járnak, az a tapasztalat, és azt szeretnénk, hogy a csalinkat fölvegyék. Szoktunk ráetetni, hogyha 1-2 halat fogtunk éjszaka, hogy mindig legyen ott valami, de a cél az, hogy keresgéljenek nyugodtan, békésen, úgy érezzék, hogy egy pár szem élelemre találtak, és ekközben a horgot fölvegyék. Ha nagyon sok etetnivalót vinnénk be, akkor sokkal kisebb volna a kapáshoz esélyünk, hisz nem több 100 hal fog itt járni, hanem ha jó szerencsénk van 3-4 egy éjszaka alatt. Tehát tulajdonképpen, ha jól értem, most beszórhatnám imázsákat némi túlzással, de igazából az értelmetlen, mert a vándorló halak közül kell nekünk megfogni azt a pár kapitális halat, amely ugye vágyunk. Igen, jó esély van arra, hogy egész éjszaka itt horgászunk, egyetlen egy hal úszik el előttünk és fog táplálkozni, ez simán előfordulhat. Akkor nem egyszerű éjszakai horgászaknak nézünk elébe. Kérdés, hogy előttem vagy előtted fog elúszni az a hal. Hát ezt meglátjuk. Kiderül. Nézzük meg, mit hoztunk. András javaslatára a Fermentix termékcsaládból a 4-szeres magmixet hoztam, míg ugye te is ebből a termékcsaládból melyiket választottad? Kukoricás és búzás. Ugye hát a természetes vizek sajátossága, hogy ez a Fermentix, ez a speciális erjesztett technológiával készült magmix és eredetőanyag hihetetlen fogós. Miközben azért látom, hoztál fehéredús táplálékot is, igaz nem nagy mennyiségben, az konkrétan micsoda? Ez konkrétan boili és halibut pellet. Ezt szórsz még majd az eretésed környékére. Így van, ez volt nemrég sikeres, úgyhogy én ebben fogok próbálkozni. Igen, láttam ezt a szép pontyot a fogási naplónkban. Mekkora volt ez pontosan? Egy 2 éjszakás túrán voltam itt múlt hét végén, és egy 10,3 kilós pontyot fogtam elsőnek. Egy 8 kilós, egy 7 kiló fölött és egy 5,5 kilós jött még a 2 éjszaka alatt. Hát ilyenekre vágyunk, ilyen halakra pályázunk, rászánjuk a teljes éjszakát, sőt, ha kell, még akár a következő éjszakát is, és meglátjuk, hogy mit ad nekünk a Ráckevei Soroksári Duna. A dupla csomagolás ment meg minket a szaktól. Ennek van aromája, és természetes bukéja van neki. Csú, ezt nem tudjuk a kamera képén keresztül átadni, de... Jó lesz, jó lesz. Ez így hátra csak az ember fejét. Na de hogy halaknak ezt kell. Egy ilyen 5-10 négyzetméter közti részt fogok megetetni az én 2 botomnak. Aha, tehát nem kell akkor annyira koncentráltan egy helyre
Sőt, Nem, ezek a halak, ezek szerintem én azt gondolom, hogy érzékenyebbek, és szeretik azt, hogyha szedegethetnek. tehát minden nagyobb területen. Tehát nyilván most mekkora egy olyan 5x5-ös kört tudunk maximum megszólni. Körülbelül igen. Igen, és akkor van ez a kis boil és pellet keveréke. Ezt is szét kell osztani egy kicsit. Ugye a búza és a kukorica mellett van tigrismogyoró, meg van repce, ezért 4-szeres magmix ez. Borítsuk ki ezt is. Tyú, ez is nagyon kemény. Jó lesz. Ezt imádni fogják. Akkor a tőled látott módon én is meghintem ezt a 5x5-ös területet. És én még rádobok egy zacskó tejsavas nagyponty etetőanyagot. Ez fog majd egyébként a etetőkosaromba is kerülni. Már szokják az ízét neki. Ez az etetőanyaggal különösebb teendő nincsen, hiszen ugye komplett kész, meg van nedvesítve, kibontás után azonnal kosárba nyomható. Spéci végszereléket használok, amelynek az alapja az 50 g-os Method Flat Feeder kosár, azonban a víz olyan erővel folyik, hogy kénytelen voltam megpatkolni, és a hasonló típusú 30 g-os Method Flat Feeder kosár olmát alulra rögzíteni. Na most így az alapsúlya ennek a kosárnak már 80 g, na ez megáll. Megtöltve etetőanyaggal bőven 100 g fölötti a végszerelék össztömege, azonban ezekkel a speciális botokkal, a Big River Pellet Feederrel nem lehet probléma ilyen távolságba se bejutatni ilyen nagy ösztömegű végszereléket. Hát ez garantáltan nem fordul át, ez biztos, hogy így fog mederfenékre érkezni. Lassan lebukik a nap a látómezőn, rövid időn belül besütítedik, várjuk az első éjszakát, meglátjuk, mit tartogat számunkra.
Nem tudom megsatszolni, mekkora lehet a hal. Itt van már a stég előtt. Nem túl nagy, de pont. Nem tudom, belefér a szájba. Nem. Na, első ráckai pontyunk megvan. Szép kis ponty így elsőnek. És még egy fél éjszaka se telt el. Igen, igen, biztató az éjszaka. Reméljük, hogy növekszik majd a méret még. Hát meglátjuk. Úgy be is csipont 324-nél. Az éjszaka tulajdonképpen eltelt úgy, hogy 3 jó kapásunk volt. Egyet sikerült, majdnem éjfél volt már, amikor megfogtam. Majd Andrásnak jött 2 órakor egy hihetetlen nagy hala. Hát az minimum 10 kg közelében volt. És itt, a stég mellett, az egyik stégnek a feljárója, lépcsője, az vágta a zsinórját. Rettenten bosszúsak és mérgesek voltunk, mert biztos, hogy nagyon természetes és jó hal volt. Majd 3 órakor jött nekem egy hasonló méretű halam, mint amit meg sikerült fognom, de nem lehetett több az sem egyébként, 4-5 kilónál maximum, és itt a stég előtt ment el. Tehát tulajdonképpen értékelhető akciónk az éjszaka folyamán 3 darab volt, ahogy egyébként András ígérte is. Ebből mindösszesen 1 darabot sikerült partra terelni, vagy tehát pontosabban stégre, és most hajnalban jött egy újabb vehemens kapással az a hal, amit most fárasztott. Alacsony vízállás. Megvan. Úgy de szép. Duci ponty. Azt a mindenit. Szép lett. András javaslatára a Fermentix-es etetésre egy Halibut Tuning gyümölcsvarázs ízesítésű peletet fűztem a hajszalőkére, mellette egy kis lebegő fokhagymás pop-up csalival, és ez a kombináció adta ezt a gyönyörű halat. Igazán jó húsban lévő, pocakos kiskulac házi ponty. Kereken 5 kilót mutat.
Eljött a délután, készülünk az éjszakai horgászatra, viszünk némi csalogatanyagot a alacskáknak, amellyel remélhetőleg újfent fel tudjuk kelteni majd az érdeklődésüket. Nagy erőnk, András! A Ráckevei Soroksári Duna aktuális vízállása meghökkentően kicsi. Ennek az oka az, hogy vízgyűjtőként használják, ugyanis a nagy belvizek miatt ebbe engedik bele, és ebbe gyűjtik bele a környéken található belvizeket. Ennek köszönhetően viszont a víz az átlagostól lényegesen gyorsabb. A tegnapi nap folyamán már ugye meg kellett hekkelnem azokat a kosarakat, amelyekkel horgászom. Ez egy 50 g-os metódflet féderkosarat használtam alapként, azonban a tegnapi nap folyamán rá kellett tenni a 30 g-os kosárnak az ólomsúlyát annak érdekében, hogy a mederfenéken tudjam őket tartani. Úgy tűnik, hogy a 30 g-os plusz súly még mindig kevés, ezért egy hasonló méretű 50 g-os metódflet féderkosár ólomnehezékét rögzítettük a kosárnak az alsó részére, így ennek köszönhetően 100 g a kosár öntömege. Ebbe bele nyomva minimum 50 g etetőanyagot, bőven 150 g fölött van egyébként a kosárnak a teljes tömege a bedobás előtt, viszont ez az a súly, ami biztos ebben a durván 70-80 méteres távolságban megtartható. Nyilván ennyire nem folyik a víz, azonban a fonott főzsonalba belekapaszkodva akkora öblöt nyom a víz sodrása, hogy szépen lassan, de ez a súly is, hogyha nincsen ilyen módon megnehezítve a kosár, elvándorolna. Ezzel viszont ahova dobtam, ott tudom garantáltan tartani. A végszerelék, amit használok, egyébként egy rendkívül egyszerű, tulajdonképpen egy félfix végszerelék, amelyet úgy tudtam elérni, hogy egy olyan gyorskapcsot kötöttem a főzsinórom végébe, amely egy előke rögzítő gyorskapocs, csak annak érdekében, hogy a kosár végében található műanyagba bele lehessen húzni ezt a kis kapcsot, fogóval összenyomtam, ennek köszönhetően a másik felé meghúzva pont bele szorul a kapocs vége a kosárnak a műanyag végébe. Halfárasztása során azonban ez kicsúszik és el tud mozdulni, addig, amíg ezzel a felső ütközővel ezt engedem neki. Ennek a zseniálisan egyszerű megoldásnak köszönhetően egyébként az előke cseréje is nagyon könnyedén, gyorsan megoldható. A gumihüvelyt a kapocsról lehúzva egy pillanat alatt lecserélhető, tetszés szerint egy másikra, kisebb-nagyobbra cserélhető. Hibátlan és egyszerű megoldás, amelyhez remek alternatívát kínál a Haldorado előkerőzítő gyorskapocs. Közepes méretben. Két fajta csali kombinációval kezdem a ma esti horgászatot. Elsőként egy lebegő kukoricát fűztem fel a hajszálőkére, majd a Fermentix 4-szeres magmixből kivettem egy kukoricát és egy tigrismogyorót. A másik horgom hajszálőkére egy teljesen más jellegű csali kombináció kerül, amelynek az alapja egy Haldorado halibut tuning pellet gyümölcsvarázs ízesítéssel, amelyet kikönnyít egy fokhagymás lebegő csali. Az etetőkosárba mind a két csali kombinációnál a Fermentix tejsavas nagyponty etetőanyag kerül. Már is megmutatom, hogy miként. Ezt gyúrom bele az etetőkosárba. Kellően nagy gombócot tudok gyúrni, garantáltan, hogy ez a nagy súly a mederfenékre így fogja majd lejuttatni a végszerelékemet. Azonban mindenképpen célom az, hogy a horgot a lehető legközelebb tegyem az etetőanyag kupachoz, ezért nincsen más teendőm, mint visszadugni a horgot az etetőkosárba. Nagyon fontos az is, hogy melyik oldalára teszem, a víz jobbról balra folyik. Ezért vízbe csapódáskor ez így fog belekerülni a vízbe. Nagyon fontos, hogy az etetőkosárnak a bal oldalára kell a felcsorizott horgot visszanyomni. Így, mikor majd kioldódik az etetőanyag kupacból, biztosak lehetünk abba, hogy ha esetleg el is távolodik a kosártól, akkor nem fog beleakadni, mert ha másik oldalról közelíteni meg az etetőkosarat, akkor sajnos rágubancolódhatna, a víz alatti áramlatok és sodrás rátekerhetni a kosárra. Így biztosak lehetünk abba, hogy helyes pozícióban fog a mederfenéken elhelyezkedni. Plusz a kioldódó kaja is ebbe az irányba fog terjedni, tehát pont ott, ahol a felcsorizott horgunk található. Nagyon hatékony és nagyon jó módszer, azonban pont ez a horgászat világított rá arra, hogy szükség lesz majd egy nagyobb méretű metódflet féderkosár megalkotása, pont azért, hogy a folyóvízi
horgászatok során is tökéletesen lehessen használni. Az orsó dobjára direktbe fonott főzsnort csévéltem, hiszen a mederfenék rendkívül akadós, nagyon sok a kagyló, a monofizsnorokat, főleg amiket általában én a fényezéshez használok, nagyon gyorsan kikezdenék. A pontos dobások érdekében az orsó klipszébe a főzsnort kiakasztottam. Azonban minden egyes bedobás után ezt ki kell akasztani, annak érdekében, hogy ide mindig visszataláljak, ezért egy fehér zsinórjelölő filccel a zsinort megjelöltem, majd a bottartóba helyezve az orsó főfékjét csak annyira lazítom ki, hogy a sodrás a zsinórba belekapaszkodva még ne tudja azt szabadon, könnyedén lehúzni. Körülbelül így jó. Ráadásul a zsinór rugalmatlansága miatt a kapás nagyon agresszív, hiszen ugye egy milliméter sem nyúlik, ahogy a hal a csalit felszippantotta, azonnal szinte a bot görbülése után megszólal a fék. A határozott kapásokra felkészülve egy olyan spéci bottartó fejbe helyeztem bele a botomat, amelyből biztosan nem tudja a hal kifordítani vagy kirántani azt. Ráadásul a bottartófej különlegessége, hogy egy kis kiegészítő adapter segítségével megoldott az éjszakai világítás kérdése is, ugyanis arra rácsiptetve a kisméretű fejlámpákat nagyon szépen megvilágítja az éjszaka folyamán a bot gyűrűsorát, így nem kell egyetlen egy szemet nagyon bántó világítópatront vagy figyelspic világító eszközt rátenni a botra, amely esetlegesen rátekeredhetne dobás közben, sérülést okozhatna a botnak, viszont kiválóan látszódik éjszaka is a bot minden egyes apró rezdülése ennek az egyszerű, de nagyon hatékony megoldásnak köszönhetően. Sötét van, csend van, nyugalom van. Amíg várjuk a kapást, addig Andrással néhány érdekes dologról szeretnék beszélgetni. Elsőként azt kérdezném meg, hogy mi is az a Boyle-is jegy? A Boyle-is jegy egyfajta éves engedély itt a Dunaágon. Az a specialitása, hogy még kevesebb halat és kisebb halat vihetünk el, tehát konkrétan 5 kg fölötti pontyot már nem vihetünk el, és összesen kisebből is maximum csak 20 darabot. Ezzel szemben viszont a végszerelékünket nem csak dobással, hanem csónakkal való behúzással, vagy etetőhajó behúzással is bejuttathatjuk a vízbe. Tehát akkor itt legálisan a végszerelék behordható? Igen, ennek a jegynek a birtokában, igen. De csak ennek a jegynek a birtokában? Így van. Egyébként ti horgászhattok olyan időszakban, amikor normál tilalom van, vagy telepítési időszak van, vagy nincs ilyenfajta kiváltság? Annyi kiváltságunk van, hogy az őszi telepítési tilalom alatt horgászhatunk, de akkor az 5 kilónál kisebb pontyokat sem tarthatjuk meg, hanem minden halat vissza kell engedni. Ez mindenképpen a sporthorgászatot erősíti ez a jegy is. Nagyon sok helyen itt a Dunaágon vannak akkora távolságok, vagy olyan helyek viszont, ahol nagy előnyt jelent az, hogyha meg tudjuk horgászni, a dobással nem volna lehetséges. Itt, ahol most is vagyunk, van nem messze egy nádas, ami 200 méternél kezdődik és 400 méterig tart. Ezt mi most így meg tudjuk horgászni a nád szélét, de egyébként dobással egyértelműen nem lehetne meghorgászni. Lenne, igen. Valószínűleg egyébként pont abból a nádasból jön ki éjszaka az a hal, vagy azok a halak, amikre mi pályázunk, nem? Igen, mindenképpen. Általában oda közelebb húzott szereléseket ott korábban, és utána hajnalban vége fele szoktak kapások lenni. A nádas előtt húzódik egy régi, amíg sülőtartás sor, amikor még szabad volt tartást építeni, az tele van kagylókkal, ott egész más a talaj, egy nagyon jó horgászhely, de bizony egy egész hétig mondjuk egy csónakba ott ülni azért az nagyon kemény és fárasztó dolog, nem is családbarát egyébként, és hát egy komoly fizikai munka. Egy fontos kérdés, itt a szokásos május 2-től június 15-ig tartó ponttilalom érvényben van? Nincsen, ezt formailag ugye fölbontják egy engedély alapján, viszont területeket védenek, ami egy nagyon jó térképpel látható a Dunaág weboldalán. Ezeken a területeken nem szabad horgászni, például a mi általunk horgászott nádast sem lehet 50 méterre megközelíteni ebben az időszakban. És én azt gondolom, hogy magának a Dunaágnak is nagyon jók az adottságai, rengeteg olyan búvóhely van, nagyon nehezen meghorgászható rész, ahol a halak menedéket találnak.
bőven elmúlt már éjfél, és most jött a mai éjszaka első hala. Nagyon határozott, nagyon kemény kapással. Nem tudom, mekkora lehet. Jaj. Megérezte a part közelségét, azonnal visszatört. Lehet, hogy csónakba kéne menni? Nagy hal. Na de menjünk szerintem. A part szélén. Szerintem igen. Most felel. Csalit váltottam, és a fermentis kukoricából föltettem 3 szemet, egy szivacsal kikönnyítve, és itt van a hal szájába. Akadás hibátlan. Hű, mekkora szája van a halnak. Ó, milyen erős. Itt az éjszaka igazi lovagja. Őrá vártunk. Gyönyörű, szép tőponty. Oké. 7 kg 42 deka. Ez a csodaszép tőponty. Gyönyörűségem, mehetsz is vissza mindjárt. Kicsit felpörögtek az események. Egy újabb nagy testű hal van a horgomon. Szinte füstöl az orsó féke, megállíthatatlanul rohan a meder közepére. Csú, nem tudom, mekkora lehet ez. Most állt meg. Lassan, komótosan úszik. András azt mondja, hogy menjünk be csónakkal. Mert az a biztos. Hallgatok a jó szóra, és beszállok a csónakjába. Most is rohan befelé a hal. Még jobbra? Jó, igen, ez az irány tökéletes. Jó, szépen oda megyünk. Jó? Nagyon mérges, morcos hal. Úgy érsz, hogy 5-10 méterre vagyunk, akkor szólj. Lassíts. Nem hagyja magát könnyen. A nádas felé megy. Lehet, hogy oda, ahonnan kijött. Itt van már a csónak közelébe. Lassítsunk. Ma időnk nyugodtan. Még nem láttuk a halat egy pillanatra se. Aha, most láttunk egy burványt. Harcsa, azt a mindenségit. Ez áll meg az igazi meglepetés. Andris, te jössz. Mehet lefele. És benne van. Még ilyet? Darab. Hihetetlen. Most várj, hozz valami
plusz szerelés magával egyébként. Itt van egy másik szerelék, valakit megtépett. Igen komoly cucc. Hihetetlen. És itt van szinte egymás mellett a két horog. Júj, nem sok tartotta. De hát pont elegendő volt ahhoz, hogy meg tudjam fogni. Itt van a horog. Az én horgom is. Azt a mindenit. Nézd, csak piócák vannak rajta. Ettől megszomorítjuk. Így de kapaszkodik. Most az én kezemen van. Hát ez az igazi vadvízi kaland, ahol az ember soha nem tudja, mire számíthat. Hihetetlen. Életemben nem fogtam még ekkora harcsát. Mekkorának satszol ezt, András? Szerintem 10 kilónál valamivel biztos, hogy több lesz. 13 kg 38 deka. Az igen. Ide. Na, öreg bajszos barátom, jó helyre akadt a horog, tőlem garantáltan távozhatsz. Az eddigiekhez képest úgy gondolom, hogy 5 kilós biztos, hogy megvan. Aztán majd kiderül, amikor ide jön. Szép formájú ponty. Milyen hal. Ebben van anyag. Ja, szó szerint van benne anyag. Ó, de gyönyörű hal. Ez szűk 10-es szerintem, majd meglátjuk. Nézd csak, most megint váltottam a csaliba. A gyümölcsvarázspelet. Nem hibázik mi. Ez igen. De gyönyörű hal, Istenem! Hát Andris, ilyen halak élnek a Ráckai Dunában. Ez nagyon szép. Hát ez minden várakozást felülmúl. Hú, de boldog vagyok. Azt a mindenit. Közel lesz a 10-es szerintem. 9160. Kettő számomra nagyon fárasztó, de annál eredményesebb éjszakai horgászaton vagyunk túl. Ugye azért szokatlan számomra az éjszakai horgászat, és azért fárasztó számomra ennyire az éjszakai horgászat, mert mint a legtöbb átlag horgász, nappal horgászom. Azonban az nem kérdés, hogy ezt a 2 éjszakát érdemes volt rászánni, hiszen olyan fantasztikus fogásokkal és élményekkel lettem gazdagabb, amely azt gondolom, hogy minden horgász álma. Ráadásul egy ilyen csodaszép nagy vízterületen ekkora halakat fogni, úgy gondolom, hogy még itt sem hétköznapi dolog. Igen, nem hétköznapi, és nagyon örülök, hogy sikerült több halat is fognunk, mind a 2 éjszaka sikerült halat fognunk, és hát, hogy nem is csak egy halfaj szerepelt a fogások között.
Hát igen, mert ugye sikerült fognom egy olyan harcsát, ami egyébként az én személyes rekordom, tehát én még soha nem fogtam ekkora a harcsát, miközben persze nyilván óriási szerencse volt, hogy fölvette a kukoricával csalizott horgomat, de akkor is egy természetes nagy vízből sikerült ezt féderbotokkal, vagy féderbottal kifognom, tehát nagyon örülök neki. Egy érdekes gondolat jutott még eszembe, hogy a legtöbb horgász, ugye látjuk azt, hogy a mögöttünk található stégek hétvége van, lassan kezdenek megtelni, és ugye kezdenek a horgászathoz, hogyha a nappali horgászatok alapján akarják megítélni mondjuk a Ráckevés-Soroksári Duna ágban található halfauna mennyiségét, minőségét, hát akkor nem csodálom, hogy alapvetően az emberek elégedetlenek. Mert ugye mi magunk tapasztaltuk meg azt, hogy a nappali órákban tulajdonképpen egy kapás nélkül megúsztuk, olyan, mintha nem is lenne, nem is élne a vízben hal. De lám a mostani horgászat is bebizonyította, hogy érdemes éjszaka horgászni. Külön öröm számomra az, hogy az általunk fejlesztett Fermentix etetőanyag család és a Fermentix magok milyen jól működtek ezen a vízterületen is, és hozzásegítettek ezekhez a nem hétköznapi fogásokhoz. András, engedd meg, hogy megköszönjem a segítségedet. Nagyon nagy élmény és nagyon nagy öröm volt együtt horgászni, és remélem, hogy akár itt, vagy az ország bármely más területén horgászhatunk még együtt közösen. Nagyon örülök, hogy jól érezted magad, és hogy itt voltál. Sajnos én nem tudtam most halat mutatni, egy szép kapásom volt, amit elvesztettem az egész szereléssel együtt. Ez egy ilyen kagylós vadvízen benne van a horgászatban, de nagy élmény volt, hogy foghattunk halakat és láthattunk szép halakat, meg tudtuk mutatni azt, hogy mi is rejlik itt igazából a vízbe. Ez tényleg így van. Nagyon szépen köszönöm még egyszer, András, hogy itt lehettem. Örültem, hogy itt voltál.